In the United States, Az Egyesült Államokban there are 3 long trails. One that goes from Mexico to Canada. van 3 nagyon hosszú túraútvonal, az egyik az Mexikótól Kanadáig megy. One in the middle of the country that goes from Mexico to Canada. Van egy, ami szintén Mexikótól Kanadáig megy, de az ország közepén. And one that goes from Georgia to Maine. És van egy, amelyik Georgiától Maine-ig megy. This is 2,650 miles. Ez 2650 mérföld. This one is 3,000 miles. A középen lévő az And 3000 this is mérföld. 2,185 miles. A keleti oldalon lévő pedig 2185 mérföld. The person that I'm speaking about did this when she was 17. Ez a személy, akiről beszélek, ő a nyugati túraútvonalat 17 évesen, a középső 18-19 évesen teljesítette. And this she wanted to do when she was 55. A keletét pedig 55 évesen szerette volna megvalósítani. So she did the first 2 when she was very young. Tehát az első 2 útvonalat még nagyon fiatal korában csinálta. And she wanted to do this one when she was older. De a keletét idősebb korában akarta végigcsinálni. This is the 3, and so it's the Triple Crown. Ezt a 3-at együtt mondhatjuk, ez egy a 3-as korona. Triple Crown. Ugye a tripla korona. To do all 3. Hogyha valaki mind a 3-at megcsinálja, akkor az egy tripla korona. Go ahead. Okay, this is the person that's actually doing this. Tehát az a személy, aki ezt megcsinálta. Egy videót fog bemutatni. You can translate what's written. Ezek az államok, amiken keresztül utazik. It's 14 states. 14 állam. Túl a kereten. What else do you get to do in your life that you get to see people doing something this difficult because they want to do it, not because they have to? No one's paying them to do it. They don't have to do it, but they have to do it. You know, it's Vannak emberek, akik nem azért csinálnak dolgokat, meg kötelességük, hanem csak belül érzik, hogy ők akarják és meg akarják csinálni azt a dolgot. Nancy ekkor kezdte el a 2185 mérföldes túráját. Egyedül, nem volt nála semmi, csak egy kamera és egy hátizsák. Ténylegesen keresztül kell menned azokon a nehézségeken, azokon a dolgokon, amikor elárul a környezet téged. És túl kell tenned magad, és akarnod kell. She has to do this every day. Minden nap meg kell csinálja. Valamilyen hangokra ébredtem föl, egyfajta hörgésre. Látjátok, mi az? Halljátok? Mi lehet ez? You get into this pace where, yeah, I can do 20 and I'm gonna get there by this date, you know? And then egy ponton elérsz oda, amikor már úgy érzed, hogy már napi 20 mérföldet tudsz teljesíteni, már oda fogok érni eddigre. They're just go on for miles and you're thinking, I'm never gonna get there.
Aztán belekerülsz olyan szakaszokba, ahol nem lehet haladni, és mérföldeken keresztül nehéz szakaszon, és úgy érzed, hogy sose érek a végére. Oh my God, I can't get up here. Mondta, úristen, innen hogy kerülök ki? I am sore all over just from being terrified. Alright, I'm pretty scared. Ez elég félelmetes itt számomra, And of ez a course, vihar, ami érkezik, és nyilván felül kell kerekedni rajta. The storm was starting to clear up, and then every time I went up, the lightning was striking everywhere. I'm gonna have to have some enthusiastic ability right now. Most ebben a pillanatban össze kell gyűjtenem valamilyen lelkes képességet, hogy hogyan is juthatok le erről a hegyről. Nah. Ez bizony nem lesz könnyű. I'll try to film some, but Megpróbálom lefilmezni, hold on to it. de inkább megpróbálok életben maradni valahogy. I don't think that after a certain point in a time that you have to stop living. Your life goes on. Én nem gondolom azt, hogy az életben egy bizonyos pont után abba kell hagyni az életet. Az életnek folytatódnia kell. Just know you're not alone, 'cause I'm gonna make this place your home. Settle down, I'll be clear. Don't pay no mind to the demons, they fill you with fear. I've done something right. I kept to it. Valamit nagyon jól csináltam, In the betartottam. hard times, A legnehezebb időkben is. but Folytattam. and infections and Mindenféle not gyulladások, being able to viszketéseken clean and keresztül. trying so hard. Oly keményen próbáltam. Okay, this is how we're gonna do the 10 miles today. I feel really strong. Igazán erősnek érzem magam, csak abszolút erősnek. I'm so thankful that, I've stayed on the regime of taking laminine. Annyira and hálás vagyok, hogy továbbra is szedtem a laminine-t és a laminine omegát végig az egész túra során. 5 more miles to the summit of Cotad. Már csak 5 mérföld a katadini gyülekezőig. When you first start the trail, they size, you're sizing each other off. And I was much larger than I am now. And I did not look like I was one of the ones that probably was going to make it. Nem tudtam az elején, hogy ezt végig tudom csinálni, de végig ott tartottam és próbáltam. És sokkal erősebbnek és nagyobbnak érzem magam. Igazán fantasztikus út volt. This person was able to overcome all the obstacles that the Triple Crown, Igazán úgy érzem, hogy olyan személy vagyok, aki képes felülkerekedni a nehéz dolgokon. Big line army guys. It's not like people that have been working out like, És én igazán erősnek érzem magam, nem azért, mint az emberek, amikor éppen gyúrnak, hanem ténylegesen ezen az életpróbáló túrától. A Nancy eljutott, az 56. születésnapjára eljutott ennek a túránútvonalnak a végére. Ez volt a harmadik túrája, amivel megszerezte a tripla koronát. And she happens to be my wife. És egyébként ő a feleségem. She does come on some of these trips, but didn't make it to this one because she's getting ready, preparing to go to Mount Everest. Nagyon sok túrán van már egyébként túl, most éppen arra készült, nagyon komoly felkészülésben van, mert ugye a csomólunkbát, az Everestet akarja megmászni. So she's going to climb to the summit, the base camp. Ugye az alsó táborig fog fölmászni. The amazing thing that happened on this middle trail
in Colorado. Egy fantasztikus, egy csodálatos dolog történt, amikor a Coloradóban a középső túra útvonalat teljesítette, She was actually chased by a bear. akkor egy medve próbálta elkapni, And she climbed the tree. és fölmászott egy fára, Not smart, because the bear can climb the tree. ami ugye nem túl okos, mert a medvék jól tudnak fára mászni. She fell off the tree Leesett a fáról, and damaged her knee. és megsérült a térde. When she fell, she screamed so loud, Amikor leesett, olyan hangosan ordított, it scared the bear away. hogy azzal elijesztette a medvét. But because of her damage of her knee, De a sérült térde miatt, she had chondromalacia. Chondromalacia is a disease that affects the back of the kneecap. ugye folyamatosan problémái voltak a térdével, ugye a térdének a hátsó oldalán. It's very difficult to go down. Ezzel nagyon-nagyon nehéz lefele menni egy hegyről, vagy egy dombról. So when she asked me to do the hike, I told her no. Tehát amikor tőlem megkérdezte, hogy szeretne menni erre a túrára, akkor én azt mondtam, hogy nem. She wanted to do it so bad. De annyira akarta, I said, okay, but you have to take laminine and omega. azt mondtam, hogy rendben, de kell, hogy magaddal vigyél laminányt és omegát. And you can see she did it by herself Láthatjátok, vitte at magával. 55 55 évesen egyedül végigcsinálta ezt a túrát. because of laminine and omega. Nyilván a laminájnak és az omegának is köszönhetően. Okay, I'm going to talk about a couple studies. Beszélni fogok egy-két tanulmányról. The first study that I did Az első tanulmány, amit folytattam, was the effects of omega on cholesterol. hogy milyen hatásai vannak az omegának a koleszterinre. This was published in the PDR. Ezt a PDR-be, ugye a doktoroknak az asztali referencia könyvében kiadták. The PDR is the Bible to doctors in America to write prescriptions. Amerikában a doktoroknak ez a bibliájuk, ez alapján írják fel a gyógyszereket. It is a double-blind, placebo-controlled. Ez egy kettős vakteszt és placebo hatás ellenőrzés. Now, what is double-blind, placebo-controlled? És mi ez a kettős vakteszt és placebo hatás ellenőrzés? Double-blind means if she is the participant A kettős vakteszt azt jelenti, hogy ha ő a résztvevő, and I am the researcher, és én vagyok a kutató, she doesn't know what she's taking, ő nem tudja, hogy mit szed, and I don't know what she's taking. és még én se tudom, hogy mit szed. It's just a white bottle with a number on it. Pusztán van egy fehér doboz, amin van egy szám. So she could be taking placebo, Tehát lehet, hogy csak placebót szed, or she could be taking omega, de lehet, hogy omegát szed. or she could be taking laminine and omega. De lehet, hogy a laminányt és az omegát együtt szedi. Single, double, blind. Tehát ugye az egyszerű, illetve a dupla, kettős vakság. So we don't know who's taking what. Egyikünk se tudja, ki és mit szed. And it's placebo controlled because half of the people are taking placebo. És azért placebo hatás ellenőrzés, mert az emberek fele az placebót szed. So we had two phases to the study. Phase 1 had 15 participants in group A, B, and C. Ennek a tanulmánynak két fázisa volt. Az első fázisban 15 résztvevő volt, 3 A, B és C csoportokra osztva. That was for 8 weeks. Ez 8 hétig tartott. Then group A, which is the placebo group, Aztán az A csoport, amelyik a placebo csoport, in phase 2 took for 4 weeks the laminine and omega. a második fázisban ez a csoport 4 hétig a laminányt és az omegát szedte. Now, group 1 is placebo and placebo. Tehát az egyes Group A. csoport, az A csoport, az placebót és placebót szed.
Group B is placebo and omega. A B csoport az placebót és omegát szed. And group C was laminine and omega. A C csoport pedig lemonine és omega. Now remember, none of these people know what they're taking. And I don't know what they're taking. Emlékezzetek csak, egyikük se, ezeknek az embereknek egyike se tudja, hogy mit szed, sőt én se tudom, hogy ki mit szed. So after the 8 weeks, A 8 hét után we rip open the envelope, felnyitottuk a borítékot, take it out, and then we know who belongs to which group. kivettük tehát az alapján megtudtuk, hogy ki melyik csoportba tartozik. So group A, their average cholesterol went up. Az A csoportnak az átlagos koleszterin szintje az emelkedett. Remember, this is the placebo group. Emlékezzetek, ez a placebo csoport. Group B is the omega group, went down 9.8%. A B csoport, amelyik ugye az omega csoport, ők 9,8%-ot And csökkent a group koleszterin C, szint. which is the laminine and omega, A C csoport pedig, ami a lemonine és omega, went down 11.5%. 11,5%-ot csökkent. The average LDL drop, LDL is the bad cholesterol, Ugye az átlagos LDL, ami a rossz koleszterinnek a csökkenése, it did go down 9.7% with group A, az az A csoport esetében is 9,7 esett. but group B went down 19.6%, De a B csoport esetében ez 19,6%-ot and csökkent. group C, which is laminine and omega, went down 20.9%. A C csoport, ami pedig a lemonine és omega, az 20,9%-ot csökkent. The triglycerides drop was amazing. Group A went up 140%. A trigliceridnek a csökkenése az egy nagyon fantasztikus eredményeket hozott. Az A csoportnál ez emelkedett Remember, this is the 140%-kal. placebo group. Emlékezzetek, ez a placebo csoport. Group B went down 32%, A B csoport 32%-ot csökkent, and group C went down 16.7%. a C csoport esetében pedig 16,7%-ot But csökkent. the point change was much greater for group C at 72.2. De a változás pontokban sokkal nagyobb volt a C csoport esetében, ahol az 72,2 volt. Now, phase 2, remember, was the placebo group. Tehát emlékezzetek, a második fázisban az A csoport, az első fázisban az A csoport a placebo csoport volt. We gave them for 4 weeks laminine and omega. 4 héten át lemonine-t és omegát adtunk nekik, And there was an amazing drop of 11%, és the average cholesterol. elképesztő 11%-os csökkenés volt az átlag koleszterin szintben. The LDL was 2.6%, Az LDL szint az 2,6%-kal csökkent, but the amazing drop was in the triglycerides. de ami igazán elképesztő, az a trigliceridek csökkenése 58.2%, 58,2%. which is amazing. Any doctor will tell you that it's so difficult to get triglycerides down. Ami abszolút hihetetlen. Nagyon sok doktor el fogja nektek mondani, hogy annyira nehéz a trigliceridek csökkentése. The blood pressure was also checked on different subjects from each of the groups. A vérnyomást is ellenőriztük különböző alanyoknál, mindegyik csoportból. Group A, which is a placebo, the blood pressure went up. Az A csoport esetében, amelyik a placebo csoport, a vérnyomás növekedett. Now, all 3 of these high blood pressures are abnormally high. Az alatta lévő mind a 3 érték a magas vérnyomásnál azok egy nem normális magas szintet mutatnak. 140/90 is what's considered the highest. A 140/90 az, amit a legmagasabbnak tekintenek. You can see that every one of these that was from B and C went down to normal.
Láthatjátok, hogy a B és a C csoportban mindenkinek, aki ezekből a csoportból volt, a vérnyomása a normális szintre csökkent. Especially this one, 180/110. is very high. Különös figyelmet fordítsatok erre, akinek 180/110 volt a vérnyomása, We nagyon brought it magas. down to normal at 140/90. Egész normális szintre 140/90-re csökkentettük le. So, we proved that omega is proven to help lower cholesterol, LDL, triglycerides, and blood pressure. Ezúton bebizonyítottuk, hogy az omega az képes segíteni, csökkenteni a koleszterin szintet, az LDL szintet, a trigliceridek szintjét és a vérnyomást. That's just omega, but laminin and omega are even more effective together. De ugyanakkor azt is bebizonyítottuk, hogy az omega, a lamininnal kombinálva ketten együtt sokkal hatékonyabbak. Very, very impressive results. Igazán hatásos, mély benyomáskeltő tanulmány. The sugar. Now I'm going to talk about the sugar study, diabetes, Most beszélni fogok egy kicsit a cukor és a cukorbetegségről szóló tanulmányról. and how we will be able to prevent people from getting diabetes. És hogy hogyan leszünk képesek megelőzni, hogy az emberek cukorbetegekké váljanak. So we know laminin has many benefits, but we want to see how it does with not only cortisol and lowering cholesterol, but also with lowering blood sugar. Tudjuk nagyon jól, hogy a lamininnak sok előnyös hatása van, de nem csak azt akartuk tudni, hogy milyen hatása van a kortizolra vagy a koleszterinre, de hogy a vércukorszintre milyen hatással van. We measured something called hemoglobin A1C. Az hemoglobin A1C-t mértük. It measures now the level of blood sugar over 90 days. Ezt 90 napon keresztül mérik ezáltal a vércukorszintet. When it is lower than 5.6 or below, it's normal. Hogyha azt látjuk, hogy 5,6% vagy annál alacsonyabb, akkor az egy normális szint. When it's between 5.7 to 6.4, it's a group that we call pre-diabetic. Hogyha 5,7% és 6,4% között van, akkor az egy olyan csoport, amit úgy nevezünk, hogy cukorbetegség előttiek. And those that are 6.5 or above are diabetic. És azok, akiknek a vércukorszintjük 6,5% vagy a fölötti, ők cukorbetegek. So if we take your blood and it's between 5.7 and 6.4, Tehát, hogyha elemezzük a véred, és a vércukorszint 5,7% és 6,4% között van, we consider you pre-diabetic. akkor mi úgy tekintünk rá, hogy te a cukorbetegség előtt vagy. Now, we had 3 groups again. Megint csak 3 csoport volt. Group A was placebo, Az A csoport a placebo, Group B was laminin, a B csoport a laminin szedte, and C was laminin. They were diabetic, so they were taking some kind of medicine. a C csoport pedig a laminint, illetve mivel ők cukorbetegek voltak, ezért valamilyen fajta gyógyszert is szedtek erre. So, hemoglobin A1C, A hemoglobin A1C they szintje, received 2 tablets of placebo twice daily. tehát ők 2 placebo pirulát kaptak naponta 2-szer. This was the group of placebo, Ez volt a placebo csoport, ugye? which showed, if anything, the same or increase in the hemoglobin A1C. Ami azt mutatta, hogy vagy azonos mértékű, vagy megnövekedett a we wanted to go hemoglobin down. A1C-nek a mértéke. Mi azt szeretnénk, hogy ez csökkenjen. And you can see that it went down in all of the patients that were taking laminin. Azt is láthatjátok, hogy minden páciens esetében, aki laminint szedett, ennek a szintje csökkent. This was truly amazing, Ez elképesztően csodálatos volt, igazán. that we could stop someone from becoming diabetic. Mert ez azt jelentette, hogy meg tudjuk akadályozni azt, hogy valakiből cukorbeteg legyen. Because all of these numbers went down. Mert ezek a számok mind csökkentek.
Group C also went down, except for one of them. A C csoport esetében szintén csökkenést tapasztaltunk, kivéve egy alany esetében. So these results were statistical results. Ezeket az eredmények úgy hívjuk, hogy statisztikai eredmények. We had the numbers sent to a scientific statistical person Egy statisztikailag elemző személyhez, tudományosan elemző személynek elküldtük ezeket a számokat, who said Group B and C were statistically significant. aki azt mondta, hogy a B és a C csoport statisztikailag With a jelentős P. eredményeket mutattak. P of less than 0.05. Ahol a P az kevesebb, mint 0,05. So the results of a pilot study were very encouraging. Laminine can help normalize blood sugar levels. Tehát ennek a teszttanulmánynak az eredményei nagyon is bátorítóak voltak számunkra, hiszen azt mutatták, hogy a laminine az segíthet normalizálni a vércukorszintet. Which is wonderful. Ami csodálatos. This is published in the PDR Ezt a tanulmányt publikáltuk a PDR-ben 2016-ban, and as we said before, it's the Bible for drugs. ahogy korábban mondtuk, a doktorok számára ez Very az ő few- bibliájuk, ami szerint felírják a Very gyógyszereket. few dietary supplements are in the PDR. Nagyon kevés táplálékkiegészítő található meg ebben a PDR-ben. And we had to prove something És in order to get it in the PDR. valamit be kellett bizonyítanunk ahhoz, hogy bekerüljünk ebbe a referenciakönyvbe. The interesting thing of the third group A harmadik csoporttal kapcsolatban az érdekesség, was a dentist who was taking insulin. az egy olyan fogorvos volt, aki inzulint szedett. By the time the study was done, A tanulmány végére, mire a végére értünk, her doctor, not me, her doctor, az ő orvosa, nem én, hanem az ő orvosa took her off the insulin. megvonta tőle az inzulint. Now I'm going to talk about all four products and why you should take all four of them and why you should take them through the powerhouse. Most minden 4 termékünkről beszélni fogok, és arról, hogy miért is kéne mind a 4-et szedni, és hogy hogyan lesz ebből egy igazi erőmű, hogyha mind a 4-et szeded. When Wiki Soyanto, the CEO, Amikor a vezérigazgatónk Vicky Suyanto came to me and said, what is the problem if people are not getting the good use of laminine? és azt kérdezte tőlem, hogy mi a nehézség, mi a probléma, hogy milyen problémába ütközünk, amikor az emberek nem szereznek jó előnyöket a laminine használatából. I told him that the three systems that degenerate over time Azt mondtam neki, hogy az a 3 rendszer, amik az idők során degenerálódnak, are digestive, circulatory, and immune. azok az emésztőrendszer, a véráramlási rendszer és az immunrendszer. So we need to take care of our bodies the way we take care of our house. Úgy kell törődnünk a testünkkel, mint ahogy egy házzal törődnénk. Laminine lays the foundation for the house. A laminine adja az alapot a háznak. Omega supports proper circulation like the ventilation of the house. Az omega támogatja a megfelelő áramlást, mint hogyha a házban a légáramlásról beszélnénk. And digestive helps keep what you need and eliminate what you don't, like the plumbing in the house. És a digestive az pedig segít neked abban, hogy azt tartsd a házban, amire szükséged van, és attól szabadulj meg, amire nincs szükséged, mint ahogy egy háznak a csővezetékrendszere. Immune fortifies and protects your body in the same way the walls protect the house. Az immun pedig oly módon erősíti meg a testedet, mint ahogy egy falak megerősítik a házat, és megvédik a házat. So powerhouses are important for perfect health.
Na most ezek az erőházak, ezek nagyon fontosak a tökéletes egészség érdekében. Laminin targets most of the areas by laying down the foundation. A laminin leginkább azokat a területeket célozza meg, ahol fontos az alap lefektetése. But the powerhouses you need omega digestive and immune. De ahhoz, hogy egy ilyen erőmű legyen, ahhoz szükséged van az omegára, az immunra és a digestive-re is. The digestive problem is that we lose our enzymes as we get older. Az emésztés problémája az, hogy az öregedés során egyre kevesebb enzimekkel bírunk. So by the time you're 60, Tehát mire 60 you éves have leszel, half as many enzymes. pusztán fele annyi enzimmel bírsz, mint korábban. That's very young. És ez nagyon... You start losing it láthatod. at age 20 and 20 you éves lose. korodban kezded el elveszíteni. So we need to put more enzymes in. Ez azt jelenti, hogy több enzimet kell bevezetnünk a szervezetbe. Because if you take a pill and you don't absorb it, why are you taking it? Mert ugye, hogyha beveszel egy tablettát, de hogy azt nem szívja fel a szervezeted, akkor minek vetted be? So we use the prebiotics to get it through to the probiotics and the enzyme to answer the problem. Most a problémát azzal válaszoljuk meg, hogy prebiotikumok segítségével eljuttatjuk a probiotikumokat és az enzimeket a megfelelő helyre. The enzymes help you digest proteins, carbohydrates, and fats. Az enzimek segítenek megemészteni a fehérjéket, a szénhidrátokat és a zsírokat. So adding more enzymes allows the laminin to be absorbed in the body. Tehát, hogyha további enzimeket juttatunk a testbe, az lehetővé teszi a laminin számára, hogy jobban felszívódjon. Once it gets in the small intestine, it's got to get into the bloodstream. Amint eljut a vékony belegbe, onnantól felszívódik a véráramlásba. If you have degeneration and clogging, you're not going to have good circulation. Hogyha a véráramban ugye problémák adódnak, vagy elzáródások, akkor nem lesz jó véráram. So the answer is omega to clean out the clogged artery. Itt a válasz erre az omega, amelyik képes kitisztítani ezeket az elzáródásokat az erekben. The laminin is trying to get through, Ugye a laminin megpróbál túljutni rajta az elzáródott területen, and once it's cleaned out, it can get through. és amint ezt onnan eltisztította az omega, a laminin képes túljutni rajta. Now, how is it going to get to where it needs to go? Na most hogyan fog eljutni oda, ahol szükség van rá? If let's just say it's going to your knee, Tegyük fel, hogy a térdethez kell jutnia. as we age, our immune system becomes less effective. Ahogy öregszünk, ugye az immunrendszerünk egyre kevésbé hatékony. A compromised immune system in one part of the body affects the whole body. Hogyha a test egyik részén valamilyen módon gyengült az immunrendszer, az hatással van az egész testre. The immune system is weak because it doesn't have enough B, T, and natural killer cells. Az immunrendszer azért gyenge, mert nincs elég B, T és természetes ölősejtje. So we have the Life Seed blend, the OptiShield, and the Herb and Botanical blend. 3 parts of the immune. Ugye az immunnak 3 része, az élő C keverék, az optipajzs és a gyógynövényű botanikus keverék. And we have proven through the study that we can put in more T, B cells and natural killer cells. És a tanulmányunk során bebizonyítottuk, hogy képesek vagyunk több T, B sejtet bejutatni a testbe, mint ahogy természetes ölő Which sejteket is, helps the immune system. ami segíti az immunrendszert. So we suggest that you take the Live Farm powerhouses of all 4 products, and all 4 products work together. Tehát mi azt javasoljuk, hogy a Live Farmot, mint egy erőművet, mind a 4 terméket egyben szed be, mert a 4 termék együtt működik a legjobban. Thank you. Köszönöm.